Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit a Kisvakon csatornán. Ünnep ez a mai nap, ugyanis hozzáfogok a palánták készítéséhez. Igaz ugyan, hogy egyenlőre csak nagyon kevés palántát indítok el. Ezek közé tartozik a hagyma, amit magról vetek, majd a palántákat ki fogom ültetni a kertbe. Hogy ezt ha február 10-én kezdjük el, akkor körülbelül április utolsó hetére már kiültethető állapotba kerül. Ilyenkor a 10 napos előrejelzést megnézem, és ha komoly fagy nem várható, kiszoktam őket palántázni. Időre van szüksége, tehát február 10-től április utolsó hetéig ennyi lenne az az időszak, ami a hagymának kell, hogy megfelelő vastagságúra fejlődjön. Ez azt jelenti, hogy körülbelül ilyen 4 mm-es átmérőjű legyen a szára a kis palántáknak, amikor már nyugodtan ki lehet ültetni. Szintén ma fogok elültetni erős, meleg éghajlatokról származó csilipaprikákat. Ezeket jelen esetben elő is csiráztattam, van erről videó feltéve. Ez lényegében annyit tesz, hogy a magokat néhány nappal vetés előtt 2 papírszalvéta közé tettem, a 2 papírszalvétát alaposan megnedvesítettem, majd egy műanyag zacskóba göngyöltem bele, és a konyhaszekrény tetejére, ahol a mi házunkban a legmelegebb van, feltettem. Ez ezelőtt 5 nappal történt, hát lehetett volna 7 nappal is hamarabb, de ugye én el voltam utazva, ezt jelen esetben a feleségem végezte el. Még nem jelentek meg a csírák, de ma-holnap meg kell jelenjenek, tökéletes lesz a vetésre. Ha nem csiráztatjuk elő, úgy sincs semmi gond vele. Az előcsiráztatásnak több előnye is van. Egyrészt teljesen felpuhul a magház, könnyebben csirázik ki a mag. Másrészt könnyebben dobja is le majd a kis csíranövény a buksiáról a kis sisakot, a kis maghéjat. És harmadrészt, hát körülbelül 1 hetet nyerünk vele, tehát 1 hétig nem kell locsolgatni, stb., hiszen itt van benne ebbe a zacskóba. Ezen kívül szintén ma kerül elvetésre a gumós zeller. Minden évben teszek a kertembe, nagyon szeretem, ezeket ma fogom elvetni. Ezek pikírozással fognak készülni, tehát egy kisebb edénybe vetem el, majd innen kipikírozom, tehát átültetem majd őket valamivel nagyobb edényekbe, ha majd oda kerül a sor. Ezekkel is hasonlóan a paprikákhoz van egy munka, amit én el szoktam végezni. Főztem egy csészényi teát, jelen esetben egy nagyon erős kamilla teát. Ez azt jelenti, hogy a csésze teába 2 darab kamilla tasakot tettem bele, persze cukor nélkül, megfőztem, majd hagytam kihűlni, és mindjárt megmutatom, hogy mit szoktam vele csinálni a magvetés előtt. És az utolsó dolog, amit most február 10-én szoktam elvetni, az a nebáncsvirág. Ezt nagyon sokan ismerik, mert látták, már csak nem tudják a nevét, illetve van, aki nem ismeri. Ez egy olyan virág, ami egész nyáron virágzik. Tavasszal elkezdi, és szó szerint a fagyok lesznek az, ami megállítja majd a virágzásba. Szünet nélkül folyamatosan virágzik egész nyáron. Én a teraszt szoktam leginkább díszíteni vele, illetve van egy virágos kert azt. A tűző, tehát a rátűző nagyon-nagyon erős napot nem annyira kedveli, de ha mondjuk van egy minimális árnyékolása, vagy ha úgy fordul a nap az udvarunk, kertünk fölött, hogy nem a teljes napon át tűz rá a nap, akkor nagyon-nagyon hálás növény. Ez a nebáncsvirág, másik neve pedig az Impatiens valeriana. Ezt fogom ma még elvetni, ez egy igen lassan fejlődő növény, szeretném, hogyha májusra a teraszomat újra teleültethetném vele. És ennyi, mára ennyi. Legközelebbi alkalom, legközelebbi vetés, az már többféle virágot fog tartalmazni, de egyelőre ezt az egyet indítom meg. Na most először is mindenek előtt a zeller magokat fogom előkészíteni, megmutatom, hogy hogyan, és amíg
ők majd visszaszáradnak, addig a többi vetést, illetve a föld előkészítését elvégzem. Újra mindent mutatni fogok, ugyanis napi szinten több 10-en, néha 100-an iratkoznak a csatornára, ők nem látták az előző videókat, így aztán nem ismerik azokat a módszereket, amiket használni szoktam a földkeverékhez és a vetéshez. Tehát mindig mindent a nulláról mesélek el, hogy mindenki számára érthető legyen. Na, hozom a teát, és készítsük elő a zeller magokat. Kérem, ha a teánk teljesen ki van hűlve, akkor beleteszek egy szűrőt, és ebbe a szűrőbe kerülnek bele a zellermagok. Én idén kétféle zellermagot vetek. Az egyik a már megszokott prágai óriás, körülbelül egy fél tasaknyit, így jó. És a másik, az egy olasz fajta, Velence környékéről. Vegyesen vetem, egy ilyen, egy olyan lesz, ez nem probléma, sőt. Itt is körülbelül a tasak felét teszem a teába. Na most, ha ez megvan, ugye megpróbálom egy kicsit a tea mélyére juttatni a magokat, és egy körülbelül 25-30 percre ebben a hideg teában hagyom pihenni. Amíg ezek pihennek és áznak, a tea két dolgot fog elérni vele, serkenti a csírázásra, másrészt megvédi a baktériumoktól. Addig ide készítettem egy nagy adag komposztot, ezt most megnedvesítem, egy szintén erre a célra használt műanyag tányérkával lefedem, és a mikrohullámos sütőben 15 percet lényegében sütöm. A gőz két dolgot fog elérni, mivel ez tiszta kerti komposzt, ha véletlenül vannak benne magvak, virág, gyomnövény, stb. Magvak, azok nem kelnek majd ki, mert most megfőnek a magok, tehát gyakorlatilag biztosítom azt, hogy semmi olyan nem fog kikelni a komposzt miatt, ami nem szükséges a veteménybe. Másrészt a nem kívánatos gombabetegségeket, bakteriális fertőzéseket kiölöm ezáltal a gőzöléssel, és egy lényegében steril földet kapok. Tehát ez tiszta komposzt, ezt most oda teszem 15 percig sütni, addig az a magocska ott ázik, utána egy ugyanilyen vedérkébe palántaföldet teszek, boltból vásárolt palántaföldet, hát aminek tudjuk, hogy lényegében tőzegkeverék, és ugyanígy kifertőtlenítem azt is. Úgy a komposztot, mint a palántaföldet fertőtlenítés után azon forrón beleöntöm egy keverőedénybe, és hagyom kihűlni. Kérem szépen, ugye fele komposzt, fele palántaföld keverékem elkészült, betettem ebbe a keverőedénybe, ki is hűlt, tehát teljesen kézmeleg, nem forró már. Most következhet a föld beoltása. Mikor izagombát használok erre, mikor miért, mikor milyen van. Most épp ilyen volt, ez lényegében ilyen tőzegkorongokba belekevert mikoriza. Ezt egy kicsi vízzel feloldottam, szétmorzsoltam. Ezt most beleteszem a földünkbe, és alaposan belekeverem ezt is. De teljesen mindegy, hogy milyen mikoriza gombát használunk. A lényeg az, hogy ezt most alaposan bele fogom morzsolni, keverni a földbe, és gyakorlatilag elkészült a palántaföld. Mielőtt ezt megteszem, a magokat kiemelem a teából, és ráteszem a radiátorra, hogy száradjanak vissza, hogy lehessen őket vetni. Természetesen a kamellatea maradéka sem megy kárba. Ezt beöntöttem az öntözőflakonba, és az első napokban ezzel a kamillás vízzel fogok mindent öntözni. Kérem, a vetést a hagyma vetésével kezdem. Én erre a célra gyártott vetőedényt használok, de aki fagyis kelyhet vagy
mit tudom én, egyszer használatos műanyag tálcát használ, annak is ajánlom, hogy ilyen fátyolfóliát tegyen az aljára, ugye a lukak fölé. Egyrészt nem folyik ki a föld, másrészt amikor majd kiültetésre kerül a sor, ha egy picit így kilóg a fátyolfólia, mint nekem a két végén, akkor belőle a palántákat egy mozdulattal így megfogva ki tudja majd emelni, és nem sérti meg a gyökereket, amikor majd kiülteti a hagyma palántákat. Úgyhogy ezt a fátyolfóliát ezt mindenképpen ajánlom mindenkinek. Na, megtöltöm az edényeket, aztán vetem a hagymát. Most erre nekem most már van egy ilyen házi barkács hagymavetőgépem, de a videó kedvéért, ilyen valószínűleg sokaknak nincs, nehogy félreértés essen, én most kézzel egyet elvetek, hogy megmutassam, hogy kézzel hogyan történik. Noha a vetőtálcát megraktuk, érdemes lenyomkodni, tömöríteni egy picit, nem kell félteni, nem kell kőkeményre kalapálni, de azért legyen tömör, és ha ez megvan, akkor a felszínét meg kell nedvesíteni, hogy legyen egy kicsit tapadós, ragadós, ugyanis ha rászórjuk a magvakat, akkor ezek ne pattogjanak, ne mozduljanak el attól a ponttól, amit mi arra szántunk, hogy ott legyenek. És azután kézzel úgy vetjük el a hagymamagot, hogy körülbelül egy ilyen unyi, tehát egy ilyen nagyjából 2 cm-nyi legyen 2 mag között. Hát erre törekedünk legalábbis. Tehát ha a magokat kézzel vetjük, akkor úgy igyekezzünk le pottyantani őket, hogy egymástól megközelítőleg egy 2 cm távolság legyen. Szerintem holnap lesz a napja, amikor, vagyis megpróbálom holnap vagy holnap után feltenni a tesztvideót a házi készítésű magvetőgépről, ami valószínűleg egy nagyobb pontosságot eredményez ilyen esetekben. Na, nem is mutatok senkit, én ezt elszórom és mutatom a fedést. No, nem bírtam ki, mégiscsak egy rövid tesztben ezt is megmutatom, tehát be vannak töltve a hagymamagok, ugye a fölösleges hagymamagok ott vannak a végébe, és akkor a mozdulat. Ha a magocskák a földbe kerültek, akkor nagyon vékonyan befedem őket. A nagyon vékony az jelen esetben körülbelül 1 cm-es réteget jelent, amit le fogok nyomkodni körülbelül fél centire. Óvatosan, nem is igazán húzogatom a földet, inkább csak nyomkodom, úgy próbálom elegyengetni, hogy egyformán legyen fedve minden rész. Így. És gyakorlatilag ezután lenyomkodom. Így körülbelül egy olyan 5 mm-nyi föld fogja őket befedni. Ha ezzel kész vagyok, és szépen elsimítottam a tetejét, alaposan belocsolom. Én ezt a flakont szoktam locsolásra használni, a tetejében van egy luk furva, és ebbe egy szívószál van beleragasztva, amit szándékosan nem vágtam rövidebbre, így a későbbiekben a palánták között nagyon-nagyon-nagyon könnyű vele locsolni, és nem mossa ki a földet. Ezzel szoktam alaposan belocsolni a kis palántákat. Látjuk, hogy nem ás lyukat, tehát nem nagy nyomással érkezik a víz, így nagyon szépen lehet vele locsolni. Alaposan nedvesítsük meg az első locsolásnál, a föld nagyon sok vizet képes felvenni, és a száraz magok is. Tehát az első locsolás az mindig legyen nagyon-nagyon bőséges, a későbbiekben ezt természetesen majd figyelni fogjuk úgy, hogy mennyit kell locsolnunk, hogy megemeljük a tálcát, és ha úgy érzékeljük, hogy a tálca súlya kicsi, akkor ki van száradva, locsolni kell. Na most, hogy elkészültünk a hagymákkal, következhet a zeller és a nebáncsvirág. Zárójelben megjegyzem, hogy a hagyma magról vetésénél elfelejtettem mondani az egyik szintén nagy pozitívumot, akárhány fajtát kipróbálhatunk, bárhányat. Én most, ahogy az látszik is, 5 féle hagymát vetettem, ami bizony dughagyma esetén nem áll rendelkezésre. No, a zeller. A zellert minden évben, tavaly és azelőtt is pikírozással készítem, és a nebáncsvirágot is. Erre mindig ilyen zárható, fedelő kis műanyag edényt használok, aminek az aljáról lukakat készítek. Azért ilyet használok, mert mind a kettő eléggé kényes és nehezen kell
Ezért legjobb, ha olyan edényünk van, ami zárható, és bent tartsa a nedvességet. Miért? Azért, mert mind a kettő igen sekélyen vetendő mag, alig-alig kell takarni, nagyon könnyen kiszárad a földfelszín, és ezáltal a mag is, és akkor annyi neki. Tehát nedvesen kell tartani, nagyon vékonyan takarni, és erre az ilyen az nagyon alkalmas. Na, megpakolom földdel, aztán elvetjük. No, kezdeném a Ne Bánts virág magjaival. Ekkora magocskákról beszélünk, iciri-picirik, hasonlóak az eller magokhoz. Ezt így szárazon, a ledöngölt, megnedvesített föld tetejére szétszórom, mintha sót szórnék a kenyérre. Nagyjából úgy kell elképzelni. Lehet egy picit sűrűbben is, nem kell túl sűrűre persze, mert az se jó, de így egymástól mondjuk fél centire, 1 centire mondjuk legyen ennyi. Az úgy már tökéletes, ha úgy vannak a magok. Mindig megállok, megnézem, hogy hol nincs még, oda még egy picit pöttyintek, és hasonlóan kell fedni az ellerhez, tehát nagyon-nagyon sekélyen. De mindjárt megmutatom az ellernél. Most hozom az eller magot, azt elszórom abba, és megmutatom, hogyan fedem. Nos, az eller esetében a siker kulcsa az, hogy meddig szárítjuk a kamillás áztatás után a magokat. Nem kell teljesen pörgősen szárazra szárítani, de olyanra, hogy azért nagyjából lehessen már vele dolgozni, tehát ezt is, mint például a sót, lehessen szórni. Ez körülbelül megtörtént, még egy iciri-picirit tapadnak a magok, de minimális, és ennél jobban nem szabad szárítani, mert akkor nem értünk semmit a kamillás áztatással. És akkor ezt is, mint a sót, így finoman elhintjük a föld tetején. Nem szabad vastagon, nem kell nekünk sok zellerpalánt általában, 20-30, mindenhova jusson, de ne sok. És ha ezzel meg leszünk, azt hiszem teszek még egy dobozzal majd édesanyámnak is. Ha ezzel meg leszünk, akkor következik a fedés. Na, itt van igazából mindennek a kulcsa. No, a fedőréteghez idehoztam egy jó nagy marék szitált homokot. Ez tiszta homok, picit sajnos nedves, de hát ilyenem van, és ehhez nagyjából ugyanannyi virágföldet veszek hozzá, amennyi homok van, és a kettőből készítünk egy ilyen lágy valamit. Igen sok lesz benne a homok, de ez a jó, nekünk ez kell. Alaposan összekeverem, és kapok egy ilyen igen homokos lágy valamit. Na, ezzel fogom befedni, maximum 5 mm vastagon, és aztán jól lenyomkodom. No, mondom, 5 mm volt, mikor rászórtam, mikor lenyomkodtam, lett belőle 2, vagy maximum 3 mm, tehát nagyon-nagyon-nagyon vékonyan. És ha ez megvan, akkor alaposan megnedvesítem, de ezt már ilyen kézi spriccelővel végzem, tehát semmi esetre sem locsolom úgy, hogy összemossam a magokat, hanem csak ezzel így finoman mindkettőt, alaposan, lényegében teljesen át lehet áztatni, nem probléma, és ha ezzel meg vagyok, akkor lezárom az edényt, teljesen lezárom, és így lezárva marad addig a pontig, amíg meg nem jelennek az apró pici kis csírák. Ahogy kidugta a fejét, kinyitom, és onnantól fogva levegőn nevelem. No, ez igaz az ellerre is, és igaz a Ne Bánts virágra is, hát amit én Pistikének szoktam nevezni. Kérem, utolsó felvonás következik, hát ez egy jó hosszú videó. Csili paprikák, idén nagyon keveset vetek, körülbelül 10 tő csili paprikát tervezek idénre, maximum. Ez azért van, mert még mindig van tavaly készített erős pistám, receptjét mutattam, chili szószom is, ezeket 2 éve készítem, nagyon jó bevált receptek, van róla videó. Éppen ezért kisebb mennyiséget készítek, hiszen igazából csak pótolni kell lesz, még van belőle. A vetéshez vetőtálcát használok a paprikáknál és a paradicsomoknál minden esetben. Ezt találtam a legjobbnak így az évek alatt.
Ebből aztán átkerülnek majd nagyobb bacska korokba, különálló cserepekbe. De a vetést ilyenbe végzem. Egy magot teszek egy ilyen kis sejtbe bele. Na most, csak annyit töltök meg földdel, amennyit frissen éppen elvetek. Tehát soha nincs az, hogy telerakom földdel az egészet, és akkor most elvetek csak ennyi csilit, aztán a többit majd mondjuk 20-án folytatom, bocsánat, édes paprikákkal. Mert az a föld kiszárad, nem tesz jót neki, tehát csak annyit töltök meg földdel, amennyibe dolgozom. A megtöltött 10 darab rekeszt alaposan, tehát színültig töltöm, és alaposan lenyomkodom, akár az ujjam segítségével, tömörítem, mindenképpen tömörítve kell legyen, hiszen nagyon kicsi a föld mennyisége, meg kell kapaszkodjanak a gyökerek, és ha megfelelően tömörítettem, akkor gyakorlatilag következhet az ültetés. Ezt mindig belocsolással kezdem. Tehát ezzel a kis kamillás vízzel gyakorlatilag teleöntöm az edénykét, és ahogy elissza, a fölösleg az kifolyik a sejttálca alatt levő műanyag tálcába. Ezután apró lukakba egyesével vetem a magokat. Körülbelül ilyen fél centi mély apró lukacskákat készítek a lenyomkodott földbe, és ebbe aztán az előcsíráztatott magocskákat beleteszem. Azt is mindjárt megmutatom, hogy néznek ki a magok. Kérem, az előcsíráztatott, megduzzadt magokon még nem jelentek meg a kis csírahajtások. Említettem, hogy ehhez kellett volna még vagy 2 nap, de így jól meg vannak duzzadva, és nagyon-nagyon hamar ki fognak bújni. És ezeket most óvatosan, hát kézzel is lehetne, de én így egy csipesszel szoktam, beledobigálom a lukakba, és gyakorlatilag befedem földdel, alaposan belocsolom. Ezek esetében nincs szükség arra, hogy vastagon fedjük, tehát gyakorlatilag megtöltöm a tálcát, egy ilyen fél centinyi megy még rá, lenyomkodom és belocsolom, és ezzel készen is vagyunk. Hát ez lett volna a február 10-i vetés, lehet egy picit részletes volt, de hát igyekeztem úgy elmondani, hogy akik eddig nem követték a videókat, azok is tudják, hogy nagyjából miről volna szó. Köszönöm a megtisztelő figyelmet mindenkinek, kívánok egy sikeres évet, jó palántázást, a viszontlátásra!